Sziasztok, Irány vagyok, üdvözöllek a csatornámon. A mai videóban a Hogwarts Legacy második részével jöttem nektek. Nem tudom, hogy ez a rész milyen hosszú lesz, mert az előző az nagyon-nagyon hosszú lett, úgyhogy lehet, hogy ezt kicsit rövidebbre próbálom venni. Meglátjuk. Nem tudom pontosan, hogy mikor lesz a következő rész, de meglátjuk. Megpróbálok holnap is felvenni részt, de nem ígérek semmit, úgyhogy kezdjünk is neki, és... Ugye ott tartottunk, hogy ezt az órát, ezt letudtuk. Itt most lehetne a diákokkal beszélgetni, de... Hát nem is tudom. Beszélgessünk valamelyikkel? Ez kicsoda? Vele még nem beszélgettem szerintem. Ki vagy te? Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. Nagyapjára emlékezteti a tanár. Vele már beszélgettünk. Nézzük, mit mond. After my brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that, cutlery flying everywhere. Quite unsafe, really. Ő pedig a testvéréről mesélt nekünk egy történetet. Ezzel a varázslattal, amit most tanultunk. Igen, mi vagyunk az új tanulók. Vele is lehetne beszélgetni. Hát akkor... Hello, you wanted to speak to me. Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. Azt kérdezi, hogy megy az első napunk. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Úgy azon gondolkoztam, hogy kicsit kitakarom a szövegeket, hogy inkább lehet, hogy így föntre raknám magam. Megnézzük, hogy ott milyen. Szóval arra gondoltam, hogy megpróbáljuk, hogy itt fönt milyen, így nem takarom ki annyira a szöveget. Lényegében csak üdvözölt minket ez a lányzó, erről volt szó. Próbálom nektek nagyjából fordítani, hogy mi történik, a lényegesebb dolgokat, mert angolul van. Van hozzá valami magyar felirat, bár még nem néztem utána, de igyekszem nektek egyelőre fordítani, és hogyha gondoljátok, hogyha szeretnétek, akkor írjátok meg, hogy tegyem fel ezt a magyar feliratot, hogyha nektek úgy egyszerűbb. Itt van valami láda, ezt szeretném megnézni. Ha! Ez nem ilyen egyszerű, mi? És akkor most már van amúgy kétféle varázslatunk is. A Lumos az 1-esen, és az Accio van a 4-esen. Jó. Még lejjebb kell menni, lejjebb van a láda. Itt. Itt. Most meg azt jelzi, hogy följebb van. Ez micsoda? Ó! Oh! Itt van a láda. De ez nem azt szerintem, hogy ez az. Lehet. Találtam egy sálat. Egy zöld sálat. Micsoda mosdó ez? Ha valaki itt valamit főz. Tudjuk használni. Hát most ebben nem mennék bele. Ezért körülnézünk. Az egy érdekes mosdó volt. Oké, szóval. Van ám nekünk egy óránk, amire el kéne... Hé, ez nem is az a láda volt. Ezt most följebb jelzi már megint. Jó, hallottam, hogy van cicad a romból. Hello. Tegnap pont egy ilyen cicával találkoztam. Pont ilyen szürke volt, és pont ilyen cuki.
was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Ooh, fight! It's a bold attack. Was the minister Ez Hogwarts. Ugye a You'll get us in trouble. filmekben nincsen benne, de a könyvekben igen. And he says it's a flag. Peeves, enough. You'll get us all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't Boot and it wasn't Flack. Ja, nem figyeltem, hogy mit mond. Professor Black. Na mindegy. El voltam varázsolva attól, hogy ő itt van. Jól néz ki. Igaz, hogy kéne csinálni ilyen dolgokat a játékban, de én most annyira el vagyok azzal, hogy csak körülnézzek. A ládát azt szerintem nem fog megtalálni. Nem tudom, hogy hol van. Igen. Jó. Hirtelen nem tudtam, hogy ki beszél hozzánk. Ugye itt lehet utazni Hopporra. A kastélyban. Milyen, amúgy elég érdekes. Várjunk, lehet, hogy itt van benne ez a láda? Hát az be van zárva. Hát szerintem már nagyon feljöttem már. Azt tudom, hol vagyok. Gondoltam, hogy a térképes segít, hogy merre kell menni, de... Na jó, én most már túlságosan messze megyek itt. Úgyhogy nem segít. Szóval ide kéne eljutnunk az órára. Innen hát, ha egyszerűbb lesz. Menjünk inkább oda. Nézzük meg ezt az órát. Sötét varázslatok kivédése a következő óránk, amin részt kell vennünk, úgyhogy lássuk. Hát az előző órán nem voltam túl jó sajnos, de majd most megpróbálom újra. Hát ha. Ja, merjünk valahogy ki lehet jelölni. Hogy is volt a kijelölés? Ups, ezt már elfelejtettem. Most elvileg jók vagyunk. Ki van jelölve. Igen. Lehet, hogy a ledet is ki lehet valahogy így jelölni? Mondjuk arra nem találtam módot. Na nézzük. De most nem kéne nekem mutatni, hogy merre kell mennem így. Aha. Megvan. Csak simán meg kellett nyomni a vét, nem pedig hosszan. Zseniális, hogy az a gomb van rá. Ezeket mindéket meg lehet pörgetni. Most ezt nem tudom minden eltüntetni? Közben azt nézem, hogy nincs-e valamilyen felszedhető, összeszedhető dolog. Hát akkor kezdjük az óránkat. Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now,
let's practice what we've just learned, starting with something small. Oké. Levitációs varázslatot fogjuk megtanulni. Arról beszélt, hogy mennyire hasznos, mert volt valami csatája azzal a nagy döggel, és úgy sikerült legyőznie, úgyhogy hát lássuk. Hát, ha jobb vagyok most már ebben a dologban. Na, megy ez! Levioso. Now, let's try something a little larger. Na, most valami nagyobbat próbálunk. Igen. Let us begin with a basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent. Levioso! Now, well done. Az volt a lényeg, hogy megkerüljük a védővarázslatát. The best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Good small. Ez most nem nagyon annyiban, mint az előző. Lucky. Lucky about it. Levioso. Class, I hope you were paying attention. That is how you cast Levioso. First duel. Let's just say I'm a quick learner. Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Na, hát meg lehetünk dicsérve. It's enough spectacle for one day. Class is dismissed. És itt most mi van? Ja, beszélni kell Nice vele. work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Ezt nekem kéne tudnom, hogy volt már párbajunk valakivel? Kivel volt párbajunk? Szerintem ilyen nem volt még. Volt már? In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be quiet if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in.
Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Oké, meg lehetünk hívva valami párbaj klubba, ami nagyon titkos és nagyon megszegi a szabályokat. De igent mondtam rá, hát mindegy, meglátjuk. Megint lehet társalogni néhány diákkal. Mindig ugyanaz a lány van. Furán néznek rá. Megint nem fogom megtenni ezt a ládát. Mi? Mi ez a szem? Hol van ez a láda? Most följebb jelzi. Most megnézem a térképen, de ládákra nem tudok jobban ráközelíteni szerintem. Viszont lehet, hogy érdemes lenne megtalálni ezeket az utazási pontokat. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Mert akkor tudunk majd gyorsabban utazni. Sikerült egyet megtalálnom? Elvileg igen. Jó. Itt is van valahol. Ezt nem tudom, hogy hol van. Lehet én itt el? Ez micsoda? Ehhez lehet, hogy kell valami spell, vagy meg tudunk tanulni, úgyhogy akkor haladjunk tovább. Most hová kell mennünk amúgy? Ó. Professzor Weasley szeretne látni minket. Akkor menjünk hozzá. Van olyan hely, ami közelebb van? Mindegy. Sétáljunk. Addig is körülnézek. Meg összeszedjük ezeket a helyeket, ahol lehet utazni. Ó. Kijutottunk. Ha. Elég csak a közelébe menni, hogy megkapjuk. Itt is van egy cica. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Ó, nem már. Próbálja kiszedni belőlünk a dolgokat.
De nem szeretnék neki hazudni, de olyan rossz, hogy... Most vagy azt mondom neki, hogy nem, és akkor hazudunk. Jó, mondjuk ezt, nem hazudunk, de talán nem mondunk semmit. Reméljük. Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Szóval a lényeg az, hogy megkérdezte tőlünk, hogy mi volt az iskola előtt, hogy hogyan lettünk ennyire jók, mit tanított nekünk a professzor, meg ilyenek, de nem válaszoltunk neki, csak azt mondtuk, hogy a professzor nem mondott valamit ezzel kapcsolatban neki, de nem mondott semmit túl sokat, úgyhogy mi sem mondjunk semmit. Illetve hallott, hogy jól mentek az eddigi óráink, és most pedig azt mondja, hogy megkérte a professzorokat, hogy valami extra feladatot adjanak nekünk, és professzor Ronan ezt már mondta nekünk. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Oké, szóval minket vár kint majd a professzor, segít nekünk az iskola után gyakorolni dolgokat, akinél először voltunk az első órán, és meglettek a dolgaink, illetve hoztak nekünk potionöket, meg mindent, amit elveszítettünk az utazás során, és szükségünk lesz egy új pálcára, mert a mostani az csak kölcsön van, és az nem olyan jó. Jó, szerintem mehetünk. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Most Roxmortsba fogunk menni, ott fogjuk tudni megvenni az új pálcánkat, és azt kérdezi, hogy kivel szeretnénk menni. Nettivel, akivel az első órán ismerkedtünk össze, vagy Sebastiannel, akivel a második órán ismerkedtünk össze. Szerintem nekem a Choice egy kicsit szimpatikusabb volt, úgyhogy menjünk vele. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Oké. Tehát akkor az első feladatunk, hogy elmenjünk kívülre, és az óra utáni feladatokat teljesítsük, utána pedig megyünk Roxmortsba. Itt is van. You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers.
A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Repero in no time. Oké, feladatokat kaptunk tőle, amit megcsináljunk. Több professzor is beleegyezett amúgy abba, hogy minket órák után tanítsanak, és a mostani varázslat, amit meg fogunk tanulni, az a reparó lesz, amivel helyre lehet hozni törött tárgyakat például, úgyhogy csináljuk. Van 2 feladatunk. És akkor ezeket a repülő dolgokat kéne valahogy összegyűjteni. Ups, nem így. Meg kell találnom a 4-est. Ennyi? Ez meg is volt. Másik feladat. Flying page must be around here somewhere. Itt is lesz valahol egy. Megvan. I trust the preliminary tasks weren't... I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Meglepett, hogy hirtelen az F betűt kellett megnyomni, de sikerült. Jó, és akkor ez lesz a 3-as. Hú, nekem ez nehéz lesz ezeket a billentyűket eltalálni pillanatok alatt, de mindegy. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Reparo. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? Ezt kellett megjavítani. Kész is vagyunk? Mehetünk? Következő helyre? Várjuk. Itt most kifejezetten látok egy ládát. De... lehet, hogy bent van? És melyik irányból menjek be? Valahol... nézzük meg, hogy itt bentről látom. Hopp, itt egy ajtó. Igen. Ja, nem tudjuk kinyitni. Valahogy csinálni kell majd vele, hogy ki lehessen nyitni, ha jól látom, de ki tudja, hogy mit. Várjunk. Ott van egy repülő papír. Akkor most ezeket össze lehet már szedni. Hopp, ez micsoda? De melyik varázslattal menjek neki? Vagy csak így? Hát... és ez itt mi?
Aha. Lehet, hogy ehhez kell majd az alapomóra, vagy valami. Na nem tudom. Mindegy. Menjünk tovább. Most megyünk Roxmortsba. Na kíváncsi vagyok, hogy az milyen lesz. Na, Muti, merre kell menni? Összeszedem ezeket a lapokat. Haha, találtam egy ládát. Végre valamit ki tudtam nyitni. Hát ez nagyon jó. Erről lehet valamit tanulni. Hogy is kell ezt? Nem F betűvel kellett? Aha. Azt elfelejtettem, hogy Revelio kell hozzá. Jó, ez is megvan. Hello, looking for me? Bizony. Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. Hát akkor menjünk. I was glad Professor Weasley asked me to accompany you. Really? Yes, I had planned to extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. The timing of Professor Weasley's owl was perfect. I cannot tell you how nice it is to breathe fresh air after being cooped up in ancient rooms. Grave mistake to take it as an elective class, believe me. I believe you. Though I suppose you would not really call it elective when your mother was the one who elected that you take it. Nem bírok rá, hogy gyorsan menni. Körül kell néznem. Everyone will tell you to visit at Christmas, but that's one of the few times of year I would rather be indoors. Not much for the cold, are you? Oh, I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. I did not grow up around snow. Oh, wait, over here. Mi van ott? I often spot lacewing flies in this area. Oh? Igen, What's és? so special about them? They are interesting to look at, but if you stew them, you can also use them in potions. Össze lehet szedni. Csoda virágok. Mekkora nagy ez a rész? Look, from the Forbidden Forest. Hippogriffs. I wonder if something startled them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. You think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Likely already named. Remélem közelbről is meg tudjuk majd nézni. That's the Forbidden Forest on the left. It's off limits to students.
Oda nem szabad bemenni. Why is it off limits? Az erdőbe. Claim it is too dangerous. I think that calling it forbidden only makes it more alluring. Ah, there's Hogsmeade over the crest. Mindjárt megyek. Nem hagyom itt ezeket. I would spend all of my time exploring if I could. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area. Ilyen is van. Since you're relatively new here. She said that? Hmm. She knows more about me than I had thought. I will say, while I certainly learn a great deal in class, much can be gained outside of the castle walls. Amit tudok, azért összeszedek. Hát, ha kell majd később. How are you settling in? I remember the weeks that followed my arrival feeling quite strange. Everything was so new and unfamiliar. I'm getting used to things. What about you? Do you finally feel settled? I still miss my homeland, but it is beautiful here too. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too. Ez mi? És miért nem tudok vele semmit csinálni? Hát... Működött? Oké. Okay. Összeszedtük ezt is. Hát, ha kell. Mr. Moon! He is the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Miss Onai. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. What did Mr. Moon? Jemmy guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Valami szörnyek elszabadultak. Demi guys. I think he had too much fun in the village. I wish Vagy legalábbis I azt have mondta. never seen him in such a state. Nearly there. There is much to see outside of the castle walls, not just Hogsmeade. I am happy to explore whenever you'd like. Rumors being what they are about goblins and such, it might be nice to have a friend with you. I'll keep that in mind, Natty. Thank you. And here we are. It is hard to know where to start. The Na, megérkeztünk. place for butterbeer. And you can get any sweet you can imagine at Honeyduke's. I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. Micsoda lakat. Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcrafts, some seeds, and... a new wand. Of course! You will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. Szuper. Na, mindent I will see you soon. össze kell szednünk, úgyhogy lehet, hogy valamit félreértettem, hogy már megvannak a dolgaink, lehet, hogy most kell megvásárolni őket. És ide kapunk egy másik fajta térképet. Wow!
Pálcát meg tudjuk ugye itt venni. Igen. Itt is vannak összeszedhető dolgok. Oké. Okay. Jó. Akkor próbáljuk meg sorba csinálni, és akkor ide kell először elmenni. Ez pont mögöttünk van. An inquiring mind. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, seeing it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? Ezeket kell megvennünk. If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. Jó, drága minden. Még nincsen ennyi pénzünk, de... Majd egyszer. Jó, hát akkor mehetünk Ollivandershez. Arra gondoltam, hogy ez egy jó lezárása lenne ennek a résznek. Próbálok nem fellökni senkit sem, mert úgy látom, hogy kifejezetten vannak rá lehetőségek. Ez lesz az. Találtam egy csapkát. I'll be right with... Ah, it's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for... For a new wand, yes. It's about time. Yes, about time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. Nem nyert. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps... Yes. A
rare wood, 13 3/4 inches dragon heartstring. Let's give this one a try. Oh goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. Ó! Szóval be tudom állítani, hogy miért szeretnék. Jó, oké, akkor... How intriguing. Hát legyen akkor egy ilyen pálcánk. Nézzük. What do you think? Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Indeed. Treat it well, and you shall find no more dependable a wand than one with a unicorn hair core. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again, if ever I can be of further assistance. Oké, hát ezzel megvolnánk, és akkor ennek a résznek itt is lenne a vége, és akkor innen fogjuk folytatni a következő részben, remélem, hogy tetszett nektek. Ha igen, akkor dobjatok egy lájkot, ha szeretitek, amit csinálok, akkor ne felejtsetek el feliratkozni, és legközelebb találkozunk. Sziasztok!